Marsai Ágnes plasztikákat és képeket is készít. Nem titkolva ezzel oktatási céljait, szöveges és képi elemeket kapcsol egymáshoz. Ez az egész kiállítás tulajdonképpen az irodalom és képzőművészet kapcsolata. Tehát itt minden kép alatt idézetek vannak, magyar irodalmi művekből vett idézetek. És igazából azt gondolom, de nem illusztrációk ezek, tehát ezek szabadon értelmezik az adott verseket, novellákat, regényeket, és azért rakom egymás mellé ezt a két dolgot, mert úgy gondolom, hogy egymást erősítik, és egy párbeszédet tud így folytatni a kép és a szöveg. Munkáiból egy sajátos elképzelés szerint szervezi meg bemutatóit. Úgy fogok föl egy kiállítást, mint egy képet, hogy van egy vezérgondolat, és ahhoz rendezem a megfelelő képeket, szobrokat. És több ilyen kiállításom van. Ez a Hazám, Hazám kiállítás, ami itt látható, ez egy ilyen vándorkiállítás, de olyan nem igazi vándorkiállítás, tehát nem egy anyag van, amelyik mindig vándorol, hanem minden kiállítás más, de mindegyik a hazaszeretetről szól. És ezt elsősorban a fiataloknak ajánlom, mert egész életemben tanítottam, és azt tapasztaltam, hogy a hazaszeretet gondolatköre a mai fiatalokban már nem él olyan erősen. A vándorkiállítást érdemes újra és újra megtekinteni, hiszen bármikor találkozhatunk új darabokkal. A művész különböző tényezőket is figyelembe véve építi bele az új részeket kiállításaiba. Hazám, hazám anyag, amit vándoroltatok. Itt kalkulálom azt is, hogy ott milyen a hely szelleme egyrészt, másrészt meg az adottságok, hogy tudok vinni plasztikát vagy csak képet, illetve az is, hogy én nekem mindig vannak új született munkáim, azokat beteszem, másokat kihagyok belőle, és akkor azt szeretném, hogy együtt szóljon az egész. A művek befogadásával kapcsolatos élményeit és tapasztalatait is elmondta az alkotó, amit igencsak pozitívnak érez. Soha nem hangulatok vagy ötletek, főleg nem ötletek, hanem ezért nem is olyan könnyű a befogadásuk, mert el kell rajtuk gondolkodni, és azt is szeretném, hogyha gondolkodnának rajta. Most ennél a Hazám-Hazám anyagnál szoktam hívni fiatalokat, tehát hogy hozzanak el iskolai osztályt, és én beszélgetek a gyerekekkel. Nagyon nyitottak, nagyon fogékonyak, tehát csupa jó tapasztalatom van. A köszöntő szavakat Bali Emma éneklése előzte meg. A fiatal hölgy csodás hangja bensőséges légkört teremtett a teremben. Az énekszó, a helyszín és a képek tökéletes harmóniát képeztek. Nézd rám, tova tűnt a régi szenvedés, hol a fák az égig érnek, ott megérint a fény. A nyitó beszédben elhangzott, hogy tulajdonképpen mit is ért a művész a már említett vándorláson. Ami vándorol, az a gondolat, a téma, tehát a hazaszeretet témája. Arról szól ez a kiállítás, és ez vándorol városról városra, ezzel a szép címmel, amit Erkel bánományából kölcsönöztem. Marsai Ágnes szerint manapság a diákok megtanulják a verseket, idézeteket, de a hétköznapi életüknek nem válik részévé, nem épül be gondolkodásmódjukba a szöveg által közvetített üzenet. Az ilyen és ehhez hasonló kiállítások javíthatnak ezen a problémán, hiszen a bemutatót megtekintve mi magunk is megtapasztaltuk gondolatébresztő hatását.